Na sziasztok, üdv újra! Tiny Trails, folytatjuk! Itt vagytok abba, tehát legutóbb a 9-es pályán, és gyorsan unlokolom ezeket a területeket. Azt mondja, már egy hete volt, hogy legutóbb csináltam a legutóbbi felvételt, így újra meg kell vizsgálnom a terepet, hogy mihol, hogy mi merre. Ott van egy nyuszi. Oda mindenképp kell lesz szikla. Van 4 darab sziklánk, ami azt jelenti... Megvárom egy kicsit, tehát kizumol a kamera. Mi? 1, 2, ide elég lenne 3, de ott vajon, ott szemben a kijáratnál, ott mi a helyzet? Hadd lássam. Na, zoomolj ki, gyerünk! Na, zoomolj ki! Ha jól látom, ott talán pont be tudok menni. Vagyis... Ezt egyel előre kell tolni, hogy ehhez hozzáférjek. Ide kell egy darab a nyuszihoz, hogy ezt fel tudjuk szedni. Hogy egy nyuszi van az egész pályán? Most a smartot egyelőre nem szeretném elhasználni. Azt csak akkor szeretném elhasználni, hogyha feltétlenül szükséges. De itt nem igazán van rá egyelőre szükség, mert az ellenfelek úgy látom, hogy nincsenek igazán útban. És nem is lesznek útban, mert nem arra megyünk, amerre ők vannak. Így, ezt itt még kitisztítjuk, így. Egyel még errébb, igen, jó, egyel még errébb kell hozni. Így, és akkor most elkezdjük építeni a hidat, amin ott át tudunk menni. És, ha jól látom, ott bal szélen... Jó lenne, ha kizumolna a kamera, mindig egy kicsit várni kell erre. Igen, ó, nagyon jó! Nagyon jó, pont egy platform van a híd. A híd egy négyzetből áll, az pont elégséges. Pont be tudom menni a kijáratba. Nagyon jó, tökéletes, akkor már meg is van oldva, már csak... Véghez kell vinni. Be kell fejezni a hidat, és már ott is vagyunk, ahol lennünk kell. Még egyet. Óvatosan kell tologatni, mert időben el kell engedni, különben ha tovább toljuk, akkor véletlen rossz helyre toljuk, akkor hát ugye újra kell kezdjük a pályát. Igen, újra tölti a zenét. Na. És már csak egy darab. Jó, ez a pálya... Ez még nem nehéz. De amint ugye említettem az előző videó végén, majd a későbbiek folyamán, főleg a többi fejezetben, a későbbi fejezetekben, ott azért tényleg... bejönnek új játékelemek, és főleg azok is rásegítenek majd arra, hogy sokat fog nehezedni majd a játék tényleg. 4 perccel sikerült, megcsináljuk! Tökéletes! Egyébként most vettem észre, hogy elindítottam a másik felvételt, hogy szerencsére a level kódot, azt a játék megjegyzi, hogy hol voltunk utoljára. Szerencsére. Na, itt egy új játékelem. Már is itt van egy új játékelem, éppen, hogy az előbb említettem. Ez nem más, mint egy teleport. Gyakorlatilag egy... Hát, egy teleport platform. Itt annyit arra kell figyelni, hogy az azonos színű teleportba fog minket varázsolni. Tehát, ha itt ebbe belemegyünk, akkor ott fog minket kidobni. És ott látjátok is, hogy ott... Ezzel észre kell manőverezni, mert ott bizony van egy ronda pók is. Úgyhogy... Plusz, még ugye láthatjátok, hogy mivel itt robbanós hidak vannak, itt egyetlen egy esélyünk van.
Mindössze egy esélyünk van, hát ezt a sziklát azt hogy fogom... Hát az érdekes, az nem tudom, hogy azt a sziklát azt hogyan kéne onnan eltolni, ezt fogalmam sincs. Jó, itt van egy másik. Hé, te hova jössz? Te hova jössz? Itt vigyázni kell, hogy ezek hogyan forgolódnak. Mert van, amikor egy ellenfél így látszólag elkezd egyenesen menni, és egyszer csak fogja magát, ezt elkezd forgolódni, megfordul, és akkor sírás lesz a vége. Várjunk csak, ha nem jön vissza a pók, akkor jók vagyunk. Na most, ne, várjunk. Várjunk csak, ha én ott átmegyek, az semmiképp nem jó. Nem, ezt a sziklát nem ide kell, hogy itt is van egy. WTF. És ezt, ezzel nem tudok átmenni. Ugye vannak olyan bokrok, amiken csak át tudunk menni, de ezek nem olyanok sajnos. Nem, ezek nem olyanok. Csodás. Ez se. Ez nem túl jó. Pedig ott egy nyuszi, tehát... Ez azt jelenti... Micsoda? Hogy mit kell a kulcsért? Na, itt már látjátok, egy kicsit kezd... bonyolódni, és a pók az nem jön vissza? Nem, az ott marad. A pók úgy tűnik ott marad. Hogyan csináljuk ezt? Az a baj, hogy az a méhecske ott, vagy a darázs az ott beragadt. Tehát én itt csak nem tudok oda menni. Azért ezt az útvonalat járja, mert a pók nem erre jön. Jó. Ugye látjátok, hogy jobbra fordul el, amerre fordul, arra próbál menni. És ugye az egyik oldalon nyuszi van, arra nem tud menni, tehát hátrafelé megy. És a teleportnál ugyanúgy, és ez így most nem túl jó nekünk. Hát ez így nem jó, ez így nagyon nem jó. Esetleg azt tudom... Egy nagyon veszélyes manőver lesz. Annyit tudok csinálni, ez veszélyes lesz. De nem tudok más csinálni. Igen. Nem. Ez itt a baj. Így gyorsnak és ügyesnek kell lenni. Ugye one hit kill van. Erre nem számítottam, hogy visszateleportál. Köszi. Most! Na most, ahogy felszedem ezt a nyuszit, a darázs arra fog jönni. Úgyhogy ez így... Húha. Itt... Hú. Jól van, oké, következőnél. Most! Ez az, jó van. Sikerült. Sikerült. Ezt pedig... szerintem... Meg kell építeni ezt az egyes hidat. De ott is csak egyet kell, ugye? Igen, jó, akkor át tudunk menni a túloldalra. Ez a cél. De ha egy pók ez felén fog fordulni, akkor agyvérzést kapok. Így. Ott van még egy új játékelem, balra, bal oldalon. Az egy, hát gyakorlatilag bomba. Igen, az egy bomba. Arra természetesen nem szabad rámennünk, különben az is instant kill. Úgyhogy azt is el kell kerüljük. Közben itt a Sunnyre is vigyázni kellem, ő is bánt minket. Ártatlannak tűnik, de bánt. Aha, és hogy ki kéne hozni a sziklát, mert ugye át kell ide menni a nyuszér és a kulcsér. Aha.
És úgy látom, hogy figyelmen kívül hagytam azt a szikladarabot ott a túloldalon, úgyhogy vissza kell menjek érte. Fantasztikó! Ezért mondom, hogy sok mindenre figyelni kell, és ez még mindig csak a első fejezet, ez még csak a bemelegítő fejezet, úgyhogy későbbiekben olyan nagyon sok mindenre kell figyelni, nagyon nagy mértékben nehezülni fog a játék. De pont azért szeretném egy kicsit továbbvinni, mert mindenképp meg szeretném mutatni a többi fejezetet is. Természetesen, hogyha eljutok odáig. Jó. Hát ezt ide is be tudom tolni. Ez az. Na, zene. Jó. Elmegyünk a kulcsért. Tökéletes. Mindig késztetés érzek ezeknek a átszínezésére, nem tudom miért. Én nem kötelező, csak... Na most, Süni, te hogyan közlekedsz itt? Most előbb még meg szeretném nézni a Süninek az útvonalát, hogy pontosan hogyan, merre megy. Aha, arra, igen. Jó, megvan az útvonal. Mehetünk. Aha, itt ugye körbe nem tudom menni, mert ott a bomba. Azzal nagyon óvatosan. Na most úgy próbálom csinálni, hogy megvárom, míg ide ér a Süni, és akkor szépen rátalom. Gyere! Mert gonosz vagyok. Wufi nem gonosz. És a szikla az jó helyen van. Ups! Majdnem elrontottam. Ezt itt át kell színezni. Így. Most oda tudjuk tolni. És most a kulcs egyébként arra kellett, hogy ezt a piros kaput így ki tudjuk nyitni. Kulcs nélkül itt most nem tudnánk átmenni. A smartot pedig még szándékosan nem használtam fel, mert lesznek sokkal nehezebb pályák is. Na hát ez már 8,5, hát igen. Egyre csak nehezedik, ez látható az időkön is. Na de menjünk tovább. 11-es pálya. Aha. Van egy ugró, a darázsra figyelni kell, de csak arra tudunk menni. Csak arra tudunk menni. De úgy látom... Hopp! Hogy erre nem fog jönni elvileg. Ugye? Erre nem jössz. Azé, ott maradsz. Itt van egy másik darázs. Igen. Van egy másik ugródeszka, oké. Itt van egy nyuszi, ott a pókra kell figyelni. És megnézem a pók útvonalát, hogy az mit csinál. Illetve mi van, hogyha felszedem a jobboldali nyuszit? Akkor a darázs merre fog menni? Hát nézzem. Jobbra, oké, jó, meg fog fordulni. Ez így pont jó. Hello? Nyugi van? Ne tessék bántani. Úgy. Nyugi van. Hol a darázs? Igen? Tűnj innen. Vissza. És akkor most azt kell csinálni, hogy a másik ugró deszkára rámenni. Menj el innen. Tűnj innen. Ez az, szavasz. Ujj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 
Balra fordul. Helyes. A süni most elment, most át tudunk menni erre. Aha, még egy hangja is van. Csodálatos. Nem, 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 mit csinálsz? Na most... Na nincs csak. Lehet, hogy őt is meg tudom ölni. Jó lesz, jó lesz. Ez az! Egyel kevesebb veszélyforrás.
Oké. Okay. Aha, aha, köszi, köszi szépen. Rögtön két darázs. Balra nem tudok elmenni, mindenképp köztük kell valahogy ellavíroznunk. Aha. Hát ez szép lesz, látjátok, a bomba irányába nem tudunk menni. Viszont csak egy sziklánk van, tehát mindenképp ott kell átmenni, ahol most itt forog a hattyú. Jó. Húha! Mi van akkor? Ha én felszedem a nyuszit, akkor a másik is ki fog menni balszélre. Aha! Tehát... most elvileg... igen. Igen. Pontosan így tervezt. Ez mit csinál? Mit csináltok? Ja persze, ott a másik nyuszi. Ha hogyne. Jó, nincs semmi baj. Ha! Újratöltés, ez az. Mármint a zenét. Kérem a zenét, jó. Ott is van egy pókica. Ott egy nyuszi. Elvileg itt benn nincs semmi, ami ránk vadászik. Nincs, jó, ott a kijárat van. Itt csak egy nyuszi. Arra nem megyünk rá. Állj. Egy itt valami nem stimmel. Hát hogy ne stimmel, megvan az összes nyuszi, jó van. Azt hittem már a másik irányba kell menni, jó? Oké. Okay. Siker! Ez az! 4 perc, nem is rossz. Sokkal jobban ment, mint vártam. Átmegyünk a 12-es pályára. Így van. Bár azt el kell ismernem, hogy fogalmam sincs, hogy mivel tudom majd aktiválni a smartot. Kontrollra emlékszem, de majd meglátjuk. Hát itt majd hidat kell építeni. Csak nem tudom még melyik irányból. Ott van egy fahíd, remek, ott rögtön 3 bomba. Igen, 2 darázs, egy hangya, hát ez fantasztikó. Ez aranyos. Van 2 szikla, ott egy nyuszi. Ezen a parton viszont nincsenek ellenfelek, ez jó. Ez nagyon jó. Tök itt áll... oh! Mamma mia! Most hát a hidat meg tudjuk úgy is építeni, hogy a fahídra megyünk, vagy pedig elhozzuk ott fönn a harmadikat az egyes platformról. Nem tudom, hogy melyiket lenne érdemes. Mert akkor lenne egy fix átjáró, mert a fahíd ugye csak ideiglenes. Hát, nem. Jó, egyszer most... micsoda? Ha. Tudtam én, hogy turpisság van itt a dologban. Tehát itt van 3 darab sziklánk van. 3 darab sziklánk van. Ide... azt mondja, 1, ide 2 elég. Ide 2 elegendő, és akkor hát... akkor meg lesz a negyedik. De miért kéne nekem oda átmenni? Látom, hogy van ott egy nyuszi, csak... jó, egyszer hozzam el a szikladarabot. Hova kell vinni? Jó. Aztán lehet, hogy pont a nehezebb... várjunk csak. Meg akarom nézni, hogy... a fahíd az pontosan hova megy? Ha én ezt itt... nem, itt nem tudok hidat építeni, nem lehet. Nem tudok a szikla mögé menni.
akkor mégiscsak egy megoldás van, amit először terveztem. Nem, arrébb lesz. Arrébb lesz. Így. Igen, ide kell az első darab. Igen, és akkor ide hozunk még egyet. Ez itt jó is lesz. Na gyere! Úgyhogy figyelni kell, azért forgolódok ilyen sokat, mindig figyelni kell, hogy mindig kellő mennyiségű helyet kell hagyni, ugye? Tehát kell nekünk is mondhatni egy négyzet hely, ugye, hogy mögé tudjunk, a szikla mögé tudjunk menni. Erre mindig figyelni kell. Hát ezt nem így, ezt nem így, na jó, ezt elrontottam. Ezt nem így terveztem, ezt elrontottam. Ezt most nagyon elrontottam. Szerintem újra kell kezdjük a pályát, ezt most elszúrt. Nem, ezen se tudok átmenni, azon se tudok átmenni, azon se tudok átmenni. Ajjaj, hát ilyen egyszerű, egyetlen egy rossz lépéssel tudjuk rontani az egész. Ó! Oh. Ó! Oh. Na basszus! Hát ez jó tudni. Akkor viszont... Igen, ide kellene az a szikladarab, hát ez így tök jó. Hát ez egy aranyos. És ott mi van arra? Zoomolj ki, hadd lássam, mi van arra? Ott van a kijárat. Aha. Aha. Értem. Magyarul innen kell kimenni a kijárathoz, tehát ide mindenképp kell hozni a szikladarabot. Értem én. Most gyorsan megmutatom, hogy mit rontottam el. Ide kellett volna belökni. Mind a kettőt, ide. Az a baj, itt építettem meg, és ugye hát most erre hiába talom meg, arra kellene, de ugye ott meg víz van, úgyhogy ezt újra kell kezdjem, úgyhogy most látni fogjátok az első halált. Most megölöm Wuffit. Gonosz leszek. Wuffy meghalt. Na drágám, most tudjuk, hogy pontosan mit kell csinálni. Mármint, jó, eddig is nagyjából tudtam, csak... Szóval értitek. Tehát... Jó, most már tudom, hogy hova kell hozni rögtön a sziklákat. Sőt, azt hiszem, ugye ezen lehetett át... Igen. Na most... Azon is ott át lehet menni, emlékszem. Így van. Na most akkor arra kell figyeljek, hogy jó helyre kell vigyem a két sziklát. Így. Ez lesz a jó. Ez az. És akkor elmegyünk másodikért. Most legalább láthatjátok, hogy egy
egészen apró figyelmetlenség végzetes lehet. Nagyon jó, most jó lesz. Így van. Oké. Na most közöttük kellene elmenjek, vagy... Szerintem... Megépítem a harmadik hidat. Bár nem tudom, miért a sziklát hogy hozom ki annak. Ahogy ne tudnám. Így. Igen. És... Aha. Hát ez így... Ó, hogy az a jó... Ez így nem lesz jó. Ez így nem lesz jó. Fuck. Ez így nagyon nem jó. De hát akkor ez hogy kéne? Oda kéne juttatni a sziklát. Oda középre, az ugródeszka és a platform közé. De hogyan? Ezt most nem teljesen értem. Na minden esetre most egyszer átmegyek a másik partra. Most ezt nem teljesen vágom itt a szik... Ha hülye vagy! Hát ez átjön! Úristen, de megijedtem. Azt hittem átjön. Igen. És itt ezeknek itt mi a terve? Aha. Aha. Hát ez... Érdekes. Kiszámíthatatlanul mozognak az ellenfelek. Elhasználtam a smartot, mert útban voltak. És idegesítettek. Húzták az időmet. Igen. Na most, mi van akkor? Most ez a sziklával én mit csináljak? Most... Na ne! Ezt itt erre el tudom hozni. Na ne! Én ezt erre el tudom... Igen. Ha mondjuk erre itt elhoz... Na... Akkor sem vagyok előrébb. Oda még mindig nem tudok átjutni. Mi a lócitrom? Most... Vak vagyok. Valamit... Igen, ide meg megint csak kettő darab szikla kellene. Úgyhogy ez így megint nem nyert. Ide kellene kettő darab. Jó, hogy is innen tudok átmenni. Értem. Innen tudok átmenni. Csodás.
Na várjunk csak, akkor viszont megint rosszul csináltam. Mert az lett volna a lényeg, hogy miután megépítem azt a hidat, átmegyek erre a fahídra, onnan azt ott megtolom, és ezzel a sziklával gyakorlatilag meg tudtam volna ölni itt az ellenfeleket. Jó, sejtem. Mert innen már nincs tovább. Innen már nem tudok tovább jutni. Hülye vagyok, hogy ne tudnék tovább jutni? Úristen! Hát hogy ne tudnék? Így! Ennyi. Ez a tipikus túlbonyolítás esete. Túlbonyolítottam. Nagyon-nagyon túlbonyolítottam ezt a pályát. És itt egy újabb játékelem, kedves nézők, a láva. A tüzes láva. És van egy zöld kulcs, ami a zöld ajtóhoz kell. Gondolom, nem árulok el nagy titkot, hogy a lávában nem szabad belemenni. De majd később lesz egy olyan extra, gyakorlatilag egy piros sapka, amit hogyha megszerzünk, akkor gyakorlatilag tudunk sétálni a láván, tehát nem fog bántani. Semmi bajunk nem lesz. Ezek ideiglenes hidak, ezek egyszer használatos hidak, én csak így hívom őket, egyszer használatosak. Igen. Ki van itt? Te vagy itt. Gyönyörű. Nem biztos, hogy... Ho-ho! Hát nekünk ott kell átmenni. Na igen, a sziklákat a lávába is be lehet lökni, és a láván is lehet velük hidat építeni. Most épp... Biztos a darázs elment. Na addig megszerzem ezeket a cuccokat ott a túloldalon. Megvan a kék kulcs. Ami ott a kék kapu, jobb oldalon. De hova tűnt Mr. Darázs? Nem mintha annyira... Ott van. Nem mintha hiányozna, nem arról van szó. Ezt... Elviszem a láva... Igen. Csak így van értelme. És... Elrontottam! Kezdhetem előről. Igen, elrontottam. Úgyhogy ezt előről kell kezdenem. Mert nem tudom arra eltolni. Egyetlen négyzetet számoltam el, és az elég ahhoz, ez elég ahhoz, hogy újra kelljen kezdeni. Semmi baj, újra kezdjük. Bém. Tűnj innen! Takarodj! Áh! Majdnem! Ne! Oh-oh! Azt hiszem bajban vagyok. Na most aztán csináltam magamnak bajt.
Hello. Na, így már jó lesz. Nagyon jó lesz. Ne már! Szemétség. Most már blokkoltam az útját, már pedig meg akartam ölni a pókot. Remélem hátba támad. Nem, elment, jó. Tehát itt most építünk. Igen. Hogy itt ilyenkor ugye nem veszítjük el a sziklát. Na, az, erre nem is emlékeztem. Ez tök jó. Na, most itt be tudunk menni, és aha. Igen. Mi? És én hogy megyek oda át? Hogyan? Hogy mi? Hogy mi? Mi gondolkodom? Forognak azok a rozsdás agytekervények. Sejtem, van egy sejtésem, hogy mit akar a játék. Van egy sejtésem. Ha itt ezt... Ha csinálok egy platformot... tehát... Ha jó sejtem... Valami ilyesmit kéne. És akkor... Az pedig... Be abba az egyes vízbe. Aha. Hát a pénzt azt még nem tudom, hogy fogjuk elhozni. Levasz! Hehehe. Így! Van szma... Aha! Oda egyet berak... Igen, oda egy elég lesz. Igen. Nagyszerű, bemegyünk a kék kapun. Felszedjük az utolsó nyuszit! És most már csak... Most már csak a zöld kulcsot kéne valahogy megszerezni. Nem Versát, Mr. Pope. Nem Versát. Alattomosabb, mint aminek látszik. Jó van. Jó van. Nem. Erre. Ez az... Igen! Csak 6 perc volt. Ja, de egyszer újra kezdtük, nem? Na mindegy.
Nézzük a 14-es pályát. Amit láthatjátok, tényleg... Nem vicceltem, amikor azt mondtam, hogy nehezedik. Mert van kék, zöld, piros teleport. Fahidak, ugrálós platformok. Fantasztikó, egy piros kulcs. Aha. És itt nyilván nem mindegy a sorrend, hogy milyen sorrendben használjuk föl a fahíd darabjait, ugye? Na várjunk csak, tehát ha... Arra az ugródeszkára csak a piros teleportból szabad oda menni. Jó, ez világos. A zöldből is igen. Hol a másik zöld? Ott. WTF. Akkor viszont a kéket kell megked... És rögtön ott a kulcs is. De nem tudok visszajönni. Vagy mégis? Aha. Igen. Ohohoho! Olyan, elvándorolt a kamera. Igen. Itt a kijárat. Hűha. Menjünk vissza? Itt az egyik nyuszi. És ha ide megyek? Ez az. Tökéletes! Ott pedig át tudok... És most már csak be kell menjek a zöldbe, ugye? Mert a zöld vissza a kijárathoz. Na! Vissza! Vagyis... Így... Így van. És mi meg is hagytuk a fahidakat. Legalábbis a nagy részét. Ezt viszont felszedem. És zene végére pont. 3,5 perc. Majdnem 3,5. Hát ez tök jó idő. Hát ez nem számítottam, ez gyorsan ment. Na, nézzük a 15-ös pályát. A gyerekek, dupla smartunk van! Hát ezt el se hiszem. 2 smart fegyverünk van! És ha jól emlékszem, most nem vagyok biztos, de úgy emlékszem, hogy az első fejezetben ez az utolsó pálya. Mert nekem úgy rémlik, hogy 4×15 pálya van. Tehát 4 fejezet, és minden fejezetben 15 pálya. Ugye itt nincs ellenfél. Nincs. Gond nélkül be tudunk menni a nyusziért, az nem probléma. Így van. Oké. És... Ajaj. Oda nem lesz egyszerű bemenni. Na. Wuffy megbolondult. Igen. Ott, zoomolj ki, zoomolj ki, még egy picit, léci, zoomolj ki. Pont nem lehet látni, az előbb lehetett látni egy úszógumit. Annak az a lényege, hogy már tudunk közlekedni a vizen. Ha felszedjük,
akkor Wuffy már tud közlekedni a vízben. És itt pedig... hát más nem tudok csinálni, mint hogy ezt arra eltolom. Mást ezzel nem tudunk csinálni. Pont a sarkon volt. Na, mi van? Mi van akkor, ha én mondjuk itt felhasználom a smartot? Lehet, hogy felfogom. Álljunk csak meg. Itt én csinálok egy átjárót. Ott az úszógumi, de itt csinálok egy átjárót. Nem tudom, hogy miért. Cseh, nem tudom. Remélem, hogy nem hibáztam. Ott az úszógumi, ott. Azt kell felszedjük, és akkor tudunk járni a vizen. De ugye itt nem kell idehozni a... Nem, nem is tudnánk idehozni a sziklát, jó? Oké, nincs gond, nincs gond. Figyú, srácok! Gonosz vagyok. Na most, ide kell nekünk kettő darab szikla, vagy egy úszógumi. A kér... Zoomolj ki! Valóban van még egy nyuszi. És kell egy kulcs. Ja, a kulcs az meg a... Az meg a túlparton van, most jut eszembe. Hát ezt most nem... Igen, töltsd be a zenét, köszi. És hogy hozom ezt ott el? Jaj, hát nincs semmi probléma. Jaj, jó. Nincs itt semmi probléma. Abszolút semmi probléma nincsen. Annyi... Felszedjük az úszógumit, és utána már tudunk járni a vizen, és vissza tudunk jönni. Nincs is semmi gond. Zuty! Tada! Így néz ki. És most figyelem! Ó igen, ó igen, ó igen. Most már csak azt kell kiderítenem, hogy... Hogy hozom el a kulcsot? Most már csak az az egy hiányzik. Illetve még ott van egy nyuszi is. És ott a kijárat, ugye? Jól emlékszem? Igen, ott a kijárat. Mindenképp kell a kulcs. Na akkor viszont... Itt valami... turpisság lesz a dologban. Hogy megyek én oda? Oda be. Túloldalra. Hogy tudok oda bemenni? Mutasd, léci. Hát ebből nem lettem okosabb. Micsoda? Ja! Akkor elvileg jók vagyunk. Ha jól látom... Ez a... Igen. Oké. Igen. Így már rendben vagyunk. Ezt unlokoljuk. Átszínezzük. Az a jó, hogy a sziklával mindent el lehet pusztítani, még a bombát is. Úgyhogy szépen rátolom a bombára.
Ennyi. És tada! A lávába azért nem szabad belemenni. A piros sapkát csak a következő fejezetben fogjuk megkapni. És meg is spóroltam ezt smartot. Zene. Újratöltés. Ez az. Nagyon jók vagyunk. Most itt... jó helyen vagyok? Igen. És... siker! Siker, siker, siker! 7,5 perc, sokkal többnek tűnt. Na! Azért most egy pillanat, ezt a kódot azért most én felírom. Csak biztos, hogy biztos. Bár elvileg innentől, hogyha most tényleg a második fejezet jön, akkor ugye innentől a játék indításnál ki fogja írni. Gyakorlatilag feloldottuk a második fejezetet, tehát közvetlenül onnan is el tudjuk kezdeni a játékot. Így van! Így van! Kedves nézők! Első fejezet sikeresen teljesítve. Nagyon jók vagyunk, nagyon jók! És itt a második fejezet. On the sea, azaz irány a tenger. Megyünk a tengerpartra. Ahol már újabb zene fogad minket. Ami szintén tök jó. Kicsit pörgősebb, vidámabb. Az előző is vidám volt mondjuk. Másfajta növényzet, másfajta talaj. És itt ismét lesznek új játékelemek. Úgyhogy... itt sem fogunk unatkozni. Remélem tetszett ez a videó, illetve az egész első fejezet. Innen fogjuk majd folytatni, a másik fejezetben is minél többet meg szeretnék nektek mutatni. Azt már nem tudom garantálni, hogy a másik fejezet is végig tudom vinni. Igyekezni fogok. De akkor ebben a videóban ennyi elég is lesz. Ennyi volt tehát az első fejezet. Az erdő. Ennyi volt az erdő. Remélem tetszett a videó, igen, nyomj egy lájkot és... nézd már a következő részt is, mert hogy tervez a következő részt, ahogy majd megmutatom ezt a pályát, illetve minden a pályát ebből a fejezetből is. Na, akkor találkozunk majd a következő részben. Sziasztok! Jó a zene!